helyezni, ha megfelelő helyen állnak. A dupla kereszt további 6 játékost ejtett ki, így 6-an maradtak. A kergekubai Gaspar Porcel, a tongai bulldozer Olotelli Moa, a 22-es David Ramos, az akciómama Nadine Hoss, a lefoglalós Charles Dorsey és a csalogány Kevin Covington. Szörnyen izgatott vagyok, ugyanis mindenki kedvenc akadálya következik. Ez a futball, a kriket, a kutyaszán és a kanaszta mámorító keverék, amit úgy hívunk baseball. A baseballal ellentétben 4 bázisunk van. Versenyzőinknek mindet érinteniük kell, hogy a lehetetlen küldetészónába kerülhessenek. Mindnyájan egyszerre indulnak el a forgótányér felé, hogy a billenő táblán át az első bázishoz jussanak, elkerülve az általunk tervezett kegyetlen baseballütőket. Ezután a billegő pálya mögötti második bázis következik. A harmadikhoz végig kell szaladniuk a szétnyíló úton, a pontszerzéshez pedig fejest kell ugraniuk a sárba, miközben megérintik a bázist. Mindkét menetnél a 2 első pontszerző jut tovább a döntőbe. Labdára fel! A csalogány a baseball himnuszt énekli, a játékosok felkészültek, a közönség pedig átborzongató. Indul az első menet a baseballon. Úgy van, Jill, mindenki elhagyta a kispadot. Akciómama az első a forgótányéron, és... A lefoglalóst a tongai bulldozer követi, de nem sokáig. A lefoglalóst is a kispadra vontatták. A kergekubai a forgótányérra ugrik, megcélozza az első bázist. Ugrik és eléri! Mivel ő az első a bázison, egy kis meglepetéssel kedveskedünk neki. Egy eltévedt labdával. Jobban kedvelem a kóborlabda kifejezést. Őt követi a 22-es, aki szintén az elsőhöz ér, miközben a kergekubai a billegő pályán a másodikhoz rohan. Rajta! Nem kell kétszer kérned. Az ütő a vízbe löki a kergekubait, ezért vissza kell úsznia az elsőhöz. Őrületeseket zakózik. 22-es megindul a billegő pályán a második felé. Ez az, légy a labda. Nem biztos, hogy ez a legokosabb tanács. Mindkét lába érintette a bázist, így innen folytathatja. A forgótányéron eközben a csalogány kocog, miatt akciómama magához öleli a világot. Gyerünk, szurkoljatok! Ha elkezdenek szurkolni, én lelépek. 22-es kiheverte az esést és elhagyja a másodikat. A szétnyíló út nem okoz gondot neki, és a harmadikra ugrik. Már csak haza kell futnia, hogy a zónába jusson. A közönség tombol. Hey-ha! Mi az ítélet? A közönség pedig... Csak én parázok tőlük. Egy valaki már célba ért. Még egy embert várunk, mielőtt a menetnek vége. A tongai buldózert az első bázison ütik. Ideje feljebb váltania, ha be akar kerülni a döntőbe. Felpattan át az ütő felett, és A lefoglalós a sarkán. Brutál. Ő talán eljut a másodikig. És fent maradt! Hihetetlen! Fogadok, hogy ő szerzi a következő pontot. Ez kirepítette a stadion. a lefoglalós visszaúszik az elsőhöz. A hölgyek a forgótányéron ragadtak. Jill, segíts! A tongai buldózer a másodiknál, és letiltják a harmadik előtt. A kergekubai is a másodikon van. Mit csinál, Jill? Lefejelte. A lefejelés is a tehénnel kapcsolatos, ugye? Nem, ez marha jó volt. És átugorja az ütőt sikeresen. A lefoglalós mögötte ő is kicselezi az ütőt, és biztonságban a másodikra ér. Majdnem biztonságban. A tongai vezeti a sor. De érkezik az ütő! És letaszítja. A második. A lefoglalós a szétnyíló úton át a harmadikhoz sprintel. Ezzel átveheti a vezetést. Megvan! A tongai visszatért a másodikhoz. Csúnya A karambol! lefoglalós pontszerzésre készül. Bent van ő a második továbbjutó. Kerge csalódás ül a többiek arcán. Érthető, hogy nem fakadnak dalra attól, hogy 22-es és a lefoglalós szerezte meg a döntőbe vezető első 2 helyet. Jön a második menet. Gyerünk, srácok! Akciómama, a tongai buldózer, a csalogány és a kergekubai. Vége van. Vége! Tényleg, Kerge. Nincs vége, csak most kezdődik. Labdázzunk! 2 hely maradt, és a csalogány meg akarja szerezni az egyiket. Úgy hallom, félre siklott a Blues vonata. Elindul a második felé, de jön az ütő. Kiütötték a parkból. Most arra a közönség is feloldódott. Csak nehogy az ágyam alá oldódjanak. A tongai buldózert megdobják, de eléri az első. Gyerünk, bulldozer! Kubai a nyakával liheg, mondhatni szó szerint. Semmi sem hozza úgy össze az embereket, mint a baseball, Johnny. De a tongai elhagyja a kergekubait. Ha szereted, elengeded.
Ó, egy összetört sík. Mindazonáltal mindkét lába leért, így innen folytathatja. A Még kertekubai szép. szeretné újra lobbantani a szikrát. Végigfut az ösvényen át az ütő felett, és ő is bent van. Már is a szétnyíló utat támadja, a tőle megszokott őrült ugrással elkerüli az ütőt. A kubai a harmadiknál jár, bízva a hazafutásba. A kubai pontot fog szerezni. És gól, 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 gól! És ezzel elérte a célját, ugyanis harmadikként léphet a lehetetlen küldetés zónába. Maradt a tongai a másodikon, akciómama a dombon, a csalogány az elsőn, és mindhárman a zónába igyekeznek. A csalogány a billegő pályán. Megúszza az ütőt, de fent tud-e maradni? Vissza az elsőre. A tongai buldózer megindul a harmadik felé, de elnyeli a víz. Ez az akadály egy tongai tornádó, Johnny. De érkezik akciómama. Hajrá! Hajrá, akciómama! Brutál. Ez a hiva visszarepítette a gyerekligába. Akciómama ismét játékban, ahogy a csalogány is, miközben a tongai buldózer újból az úton, majd onnan a harmadikra veti magát, már csak 30 méter. A csalogánynak ég a lába alatt a talaj, és most már az arca is. Sikerül a tongainak pontot szerezni? Igen. Siker! Ez férfias döntő lesz. Addagat mindenkinek, Johnny. Megvan a rémes 4-es, a lehetetlen küldetés zónába. Nem más, mint a 22-es Igen. David Ramos, a lefoglalós Charles Dorsey, a kerkekubai Gaspar Porcel és a tongai buldózer Olotelli Moa. Ne menjenek sehová, mert következik a műsor pénzosztós része, a lehetetlen küldetés zóna.